Következő vendége Megeresi Zoltán, Törökország szakértő, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem részéről. Jó reggelt kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Hogyan tudná értékelni a jelenlegi helyzetet? Ez már túlnői diplomáciai botrányon? Jó reggelt kívánok én is mindenkinek. És ami a Törökország és Hollandia közötti helyzetet illeti, én azt mondanám, hogy ez még a diplomáciai botrány szintjén van. Az más kérdésének lehetnek-e további következményei. Nyilván ez nem zárható ki, de amit eddig a török fél szankciókat kilátásba helyezett, az alapvetően ezt a szintet szilárdítják meg. Ugye a nagy felháborodáson kívül, mert az ezt követő nyilatkozatokon kívül, amikor is a törökök lenácizták vagy lefasisztázták a hollandokat, ugye arra döntése jutottak egyenlőre, hogy éppen az országban nem tartózkodó holland nagykövetet nem szeretnék viszont látni, másrészt pedig egy ideig nem fognak beengedni különböző holland diplomáciai küldöttségeket. Az, hogy ugye tulajdonképpen a külügyminiszter rasszistának és fasisztának nevezte a holland vezetést, az már egy következménye volt valaminek, nevezetesen annak ugye, hogy több tüntetést vízágyukkal, meg egyéb eszközökkel vertek szét ugye Hollandiában. Egyébként arra tulajdonképpen egy szakértőnek mi a helyes vagy jó válasza, hogy ez mennyire megszokott dolog, hogy mondjuk török politikusok Hollandiában elmennek kampányolni, Hollandiában élő török embereknek, vagy török emberek előtt, hogy ez teljesen normális dolog egyébként, amit itt tolerálni kellene? Hát ilyenkor meg kell nézni, mi történt az előző választások vagy népszavazások alkalmával, és azt mondhatjuk, hogy az, hogy török politikusok elmennek nyugat-európai államokba, nem csak a kormánypárt, hanem az ellenzéki párt részéről, az mondhatjuk azt, hogy bevett gyakorlat volt. Tehát például a 2015-ös választásokon, ugye abban az évben két választás is rendeztek Törökországban, parlamenti választásokról van szó, akkor több politikus is látogatott, többek között Recep Tayyip Erdoğan Németországba például, és hát különböző nagygyűléseket tartottak, ahol a híveiket próbálták megszólítani. Igen, de más kérdés valószínűleg az, hogy akkor mi volt ezeknek a nyilvános beszédeknek vagy kampányoknak a célja, és mi most? Tehát tegyünk különbséget, ugye, hogy Erdoğan éppen most ugye a parlamentáris felállást próbálja átalakítani ilyen elnöki rendszerré. Valószínűleg, hogy ezt egy nyugat-európai állam már egy kicsit úgy féltettebben nézi, nem? Tehát, hogy rosszabb szemben nézi. Biztos, hogy megváltozott ennek az egész folyamatnak a megítélése, illetve Törökországnak a megítélése, csak 2015-öt nézzük, nem mintha akkor nem lettek volna kritikánk. De azt látni kell, hogy valóban egy parlamenti választáson, úgymond minden párt megméreti magát, sokkal kevésbé lehet úgymond belekötni, mint egy valóban egy prezidenciális és sokak által, főleg Nyugat-Európában egy autoritár rendszer építés semmiatt, amelyben viszont azért azt is látni kell, hogy az török ellenzéki politikusok ugyanúgy elmentek volna ezekbe az országokba, akik a nemet képviselték volna. Nyilván miután megtörtént ez a diplomáciai affér Hollandiában, előtte Németországgal, akkor nagyon mindenki azt mondta, a török ellenzéki politikusok is, akik nem Erdoğannak a támogatói, hogy akkor mi sem megyünk, és ebben a kérdésben természetesen kiállunk a török államnak a védelme, a török nép védelme mellett, és nem fognak ők sem menni. Tehát ebből a szempontból a törökség összezár. Az más kérdés, hogy amit fontos látni, hogy azon túlmenően, hogy Erdoğannak a megítélése változott, romlott Nyugat-Európába. Miért? Hát egy részt azért, mert a 2015-ös pucskísérlet után olyan tisztogatási hullám vette kezdetét Törökországban, egy részén mindig tart, másrészt pedig ezt rendkívül sokan kritizálták, főleg a liberális körökben. Hát a tisztogatási hullám, ugye, hogyha az ember ezt a jelzőt használja, ez egy enyhe kifejezés, nem? Hát, ami tulajdonképpen ott történt, vagy ott zajlik a mai napig. Hát ezt mindenki eldöntheti, ugye, hogyha kicsit a számok nyelvére fordítjuk, akkor azt láthatjuk, hogy több mint 40 ezer embert tartóztattak le, ugye az elmúlt most már több mint fél évben, több mint 130 ezer embert bocsátottak el az állásából, és ezen kívül pedig, vagy ezeken belül több mint 160 újságírót tartóztattak le. És ezt és ülnek börtönben. Többen, mint állítólag az egész világon összeszedve, vagy összegyűjtve. Nem? Hát azt nem is mondtam, hogy jelenthetjük így ki, de egy biztos, hogy az egyik a listán, amit a letartóztatott újságírók számát, illetően Törökország a topban van. Lehetséges egyébként, hogy a nyugat-európaiaknak, vagy a hollandoknak tulajdonképpen ez a sok-sok tényező nem tetszik, hiszen valaminek meg kellett változnia ahhoz, hogy a hollandok most ezt a fellépést tanúsítják. Így van, és egy nagyon fontos dolgot itt látni kell, egyébként a török válaszreakciókat is részben motiválja. Nevezetesen az, hogy Hollandiában egy választást fognak tartani
holnap. Választási kampánynak, ráadásul választási kampánynak a hajrájában vagyunk, és ahol azt láthatjuk, hogy van egy megerősödő nemzeti radikális párt, ugye Geert Wilders vezetésével a Szabadságpárt, aki egyébként már korábban kritizálta részben ugye elég erősen anti-Törökország, vagy legalábbis Törökország uniós csatlakozását ellenző retorikát folytat. Ez nem újdonság, ez régóta tart, de onnantól kezdve, hogy a törökök bejelentették, hogy a különböző Hollandiában élő török választópolgárok körében kampányolni szeretnének, és a különböző miniszterek meglátogatják bizonyos nyilván kontrollált körülmények között, és nagy üléseket próbálnak tartani, akkor rögtön megszólalt az ellenzéki politikus, hogy ezt a Hollandia nem engedheti, és azt láthatjuk, hogy az egész, legalábbis ezen választás kapcsán, hogy az egész holland politika, belpolitika narratíva szempontjából egy picit jobbra tolódott, és ebben a helyzetben Mark Rutte miniszterelnök, ugye, aki egyik legesélyesebb, az ő pártja az egyik legesélyesebb a következő választáson, ahogy döntött, hogy ezt a helyzetet, vagy ezt a retorikát nem fogja megkerülni, és ebbe beleállnak a hollandok. És ennek köszönhetően jutottunk el oda, ahova. És közönkutatások szerint ez igazából nem éppen negatívan befolyásolta Mark Rutte-nek a pártjának a megítélését. Ugye ezt majd pontosan olyan fog lecsapódni, ezt majd holnap fogjuk látni. De ennek a belpolitika dimenziói nagyon fontosak, és ugyanez igaz a törökökre is. Törökországban ugye választás, illetve népszavazási kampány zajlik, még van egy hónapunk, tehát még nagyon sok minden át fog folyni a Boszporuszon, viszont azt lehet látni az eddigi közleménykutatások alapján, hogy sem az igenek, sem a nemek az alkotmánymódosítást illetően nem vannak egyértelműen for pozícióba. Minden közleménykutatás... Magyarán szólva jelenleg kialakult konfliktus, se nem ad, se nem visz Erdogan részéről semmit? Hát pontosabban az AKP abban bízhat, hogy ez inkább csak hozni fog nekik, hiszen... Tehát előbb-utóbb előnyük lesz belőle. Így van, sőt ez igazából most látszódik. Abból a szempontból, hogy ugye gyakorlatilag a török lakosság meglehetősen megosztotta az alkotmánymódosítást illetően, mint mondottam, az igeneknek a egyértelmű fölénye nem tapasztalható, 50% környékén változik. Igen, mert körülbelül mi is azt olvastuk valahol, hogy 52%, amik a megkérdezeknek ugye ellenzi Erdogánnak a reformjait. Pontosan, és akkor volt olyan közénkutatás az utóbbi napokban, amelyik 57-re tette, de volt, aki pont fordítva, tehát nem teljesen egyértelmű a kép. Ebben a helyzetben, ugye ez egy rendkívül megosztó kérdés, hogyha a török kormány egy olyan témát tud találni, amelyben úgymond egységfontot tud kialakítani, kicsit hasonló a helyzethez, mint a tavalyi pucskísérlet után, amikor a közénkutatások meglehetősen nagy népszerűséget mértek a kormánypártnak és Recep Tayyip Erdoğannak, és akkor egyébként egyértelműen az, hogyha akkor tudták volna tartani a népszavazást az alkotmánymódosításra, akkor egyértelműen az igenek győztek volna. Most sikerült megint egy olyan témát találni, amely gyakorlatilag egyesíti a különböző török csoportokat, és nagyon érdekes az ellenzéki parlamenti pártoknak a helyzete ebből a szempontból, akik azt mondták, hogy természetesen elítélik azt, hogy török politikusokat nem engednek be nyugat-európai államokba, elítélik azt, hogy török választópolgárokat vagy Törökországgal szimpatizálókat oszlat elég brutális eszközökkel a holland rendőrség, és hogy ebben a kérdésben természetesen bennek a kormány mögé, és ezt a helyzetet egy alapvetően kormányon lévő politikai erő mindig nagyon szokott szeretni. Úgyhogy a kérdés az, hogy meddig tudják ezt a témát elhúzni. Még egy utolsó kérdés, rövid választ várok Öntől. Lehet számítani Európának a törökök bosszújától a menekült hullámügyben? Szerintem nem. Ez a kérdés fölvetették, de ezt rendszeresen föl szokták venni, már csak a vízumentesség kérdés alapján is, amit még mindig nem kaptak meg, és nagyon szeretnének, de eddig azt látjuk, hogy Törökország nagyon pragmatikusan betartja a vállalásait, és az eddigi holland konfliktusban is alapvetően Hollandiára koncentráltak. Legközelebb innen folytatjuk, tanár úr, köszönöm szépen, hogy itt volt. Köszönöm én is.